so high and touch the sky. And I know it's 'cause you're mine. Hold real still, so I can kiss your lips. It gives me chills. You make me feel like I'm on top. And you know when you know. Mit csinálsz, Marci? Kösz, hogy kérded. Feleséget keresek. De van egy jobb ötletem. Azt mondja, hogy feleség. Pont. Hú! Szingli maradok bazzeg. Várjál. .hu nélkül. Feleség. Wikipédia, képtalálatok, vicc.eu, második feleség. Nem? Jó, a muszlim feleség tulajdonságai. Hát ezt megnézzük, jó? Islam.com. Mert... Miért ne? Mert Marcinak megtehető, hogy migráns felesége lesz. Na. Azt mondja, hogy az iszlám nézőpontja szerint a jó feleség az evilági élet legjobb adományai közé tartozik. Ez fasság, megyünk tovább. Más ötletem, ami úgy fog kinézni, hogy párkeres ő. Mert ugye kell a nagy ő. Na, nézzük. Mi ez? Barul Lovebox. Azt a kurva eget, az magyar? Legyen ez. Ezt bezárom. Randi vonaltás kereső. Nem. Nő vagy férfi? Nő. Nő? Dehogy is, nem keresni a férfiakat, várjál. De be se lehet állítani. Beregisztrálják Facebookkal? Nem. Jó van. Na, születésem. Azt mondja, hogy fogalmam nincs. 2095. Lakhely. Ez meg ez nagyon sok mindent kérdez. Hát megtudják, hogy hol lakom. Mindegy, beírjuk, hogy Eger. Csatorna úgyis Egri. Amal címem. Ez most beregisztrál engem, hallod? Kik ezek? Ja, így rá lehet kattintani. Ne nézzetek ide, ez most privát, csak egy e-mail cím. Jó. Ha kiüljük ezt a hülye e-mailt, na, srácok, királyok vagyunk. Van nekünk Tamara 23 éves, van nekünk Bernadett, Szomja, meg van Zsófia 16. Hát jó lesz, hogy megfelelő Zsófia, ne. Gyerünk, nem lehet rákattintani, bazd meg. Miért nem lehet? Ők is társat keresnek. Marci szingli marad. Nem. Ja, hogy ez még a regisztrációhoz tartozik. Milyen jelszót adjunk meg? Randivonal.hu-ra belép majd valaki, mert hallja a jelszómat. Húha! Randivonalamra belép, azt majd küldi mindenkinek a fasságot, tetszesz, meg ilyenek. 5 órakor a Szökőkútnál. Na? Ó, faszom, mi legyen a jelszó, nem fogjátok látni, nem érdekeltek. Nem látszódik. Nem látszik? Azt mondod? Mi legyen a jelszó, Laci, nem tudom. Tök mindig. Faszom. Kurva jó jelszót adtam meg. Elfelejtettem rögtön. Nem mint a látszató. Mi adatlapodat láthatja mindenki, jó van, nemem férfi, kit keresel nőt, keresztnevem anyád. Mit tudom én, Marcika. 95. Ez kötelező kitölteni? December 29. Lakóhely Magyarország, Heves, Eger, jó, igen. Anyanyelvem. Milyen választások vannak? Hú, Getszó, milyen legyen az anyanyelvem? Angol, francia, magyar, kínai, lengyel, német, olasz, orosz, román, spanyol, szerb, szlovák. Nincsen japán. Kínai van. Bezzeg kínai, köcsök kínai van. Magyar. Oké. Mottóm. Mi legyen a mottóm? Mi legyen? Segítsetek már, srácok. Mi legyen? Geci, egy jó mottó. Gyorsan! Marci vagyok, hódítani akarom. Ennyi! Csak az igazat. Marci vagyok a hegyből, berakom egyből. Marci vagyok. Hódítani akarok. Zsír. Személyes bemutatkozásom. Mosok, főzök, takarítok. Mosok, főzök. Takarítok. Szeretem a Koszt. nokedlit.
Kutyám van. Kutyám majom. Kutyám van, meg még mit írjak meg még? Szeretek veszélyesen élni. Várjál. Szeretek veszélyesen élni, mert van, amikor... Anyád, elírtam. Mert van, amikor zoknit veszek a szandálhoz. A szandálhoz. Zsír, oké. Azt hiszem ezzel így jók vagyunk. Na. Végzettségem. Mi a végzettségem? 8 általános? Szakma vagy érettségi? Érettségi. Érettségi. Csajoknak bejön az érettségi? Nagyon. Azt mondja, hogy felsőfokú tanfolyam, főiskola, egyetem, szakmunkás, középiskola. Családi állapotom, hát mivel most keresek feleséget, ezért szerintem más, bazd meg! Itt van a trónok arcából a mások, hát ott van, más. Mi vagyok? Hajadon, nőtlen. Gyerekeim, Isten ments. Szeretnél gyereket? Hogy a picsában-e? Gyerek életem értelmet. Majd igen, még nem tudom. Dohányzol? Soha. Magasságom? Legmagasabb. Bazd meg, hozzám képest egy zsiráf, apja fasza. Azt mondja, hogy 183. Testalkatom. Azt mondja, hogy van itt olyan, hogy 24 kockás has. Szerintem reális. Hány kockája van egy embernek? 6. Nem 8? 8. Csak abból... Nekem 16 van. Van 16 kockám, nézd már. Azt mondja, hogy néhány kiló plusz, molett, mackó, sportos, átlagos vagy vékony vagyok. Mackó. A faszt. Sportos? Az hazugság lenne. Sportolok, majd meglátjátok. Elolvastam és elfogadom a regisztrációs feltételeket. Várom. Sikeres regisztráció! Srácok, kis regisztrációs mizéria után itt vagyunk újra. Bent vagyok a randi vonalon. Atom úgy keresek magamnak feleséget. Kattintottam. Sehova, jó? Gyakori és mentett keresések. Nem. Alapfeltételek. Hány éves legyen? Mennyitől meddig? 12, 22. Nem, legyen 18-tól azért. 17. Szerintem annál lejjebb nincs is, van. 17, 16 a legalacsonyabb. Igen. Akkor legyen 16, nem? Hát 17. 18 alatt nem is engedném. Ott vagy 16, 16 éveseket beengednek el a kurva oldalra. Ez az. Hát hogy van ez? Foly! Azt a kurva. Na mindegy, legyen 17-től, és meddig? Van 99. Határa csillagos ég. Aztán van 99, faj, nem, fú, nem félek, hogy olyan találatokat találok, hogy legyen 99. Jó? Lakóhelye. Mi van, várják? Bármi. Ja, hogy milyen távolságon belül? Mi a közel max? legyen. 500 km. 500 km. Közel Már legyen. a szlovák felé a De határ. elmész érte, nem? Mit el? Lesz kocsi, elmegyek, hülye vagy? Akkor legyen 500 km? Legyen 500 km. Megfelelek neki, diplomás legyen, nem dohányzik. Publikus fotóval, online 100%-os adatlap, még az enyém is 100%-osan van kitöltve. Megfelelek neki, megfelel neked, ó van, anyádat. Kapcsolatok, láttad, nem láttad, kedvenced, írtál neki, leveleztek, most mi? Hova? Látod, nem látott. Nem tudom, ez nem érdekel. Beállított feltételek, dohányzás nem, kor 17-től 99-ig. Lakhely legfeljebb 500 km-re. Publikus fotóval igen, és online igen. Összes feltétel törlésen nem. Nincs valami részletesebb keresés egyébként? Szőke, vagy barna, kék, vagy sárga szemű. Sárga szemű. Zöld szemű. Alacsony, magas. Ezt most nem mondom ki. Kandzsalfoga van. 2 szemével 4 irányba néz. Ilyeneket nem lehet beállítani? Keresünk. Engem szerintem nagyon sokan meg fognak kövezni ezért a videóért, Laci. Szerintem fel fognak jelenteni. Már csak egyrészt meg többször is kimondtam az oldal nevét, de leszarom. Most mit érdekeljen. Majd várjál, hogyha tévében a YouTube, akkor Rantyi vonal. Rantyi vonal. Jaj, bazd meg. És várjál már, most
Ez most már keresett nekem? Vagy még egyszer keresek, mert nem figyeltem. Ez a keres. választék. Mit? Ez a választék? Ez. Az Melyik legyen? Fú, hülye vagy, na várjál. 46 éves, 40, 45, 40, 47, 59, 64, 37, 58, 42, 41, 80. Tapasztalt. 55, 58, 30-as, na. Most lépett, oké, jó van. Laci, szerintem ez a 99, ez ne... 18, hülye vagy? Na. Nem mondunk nevet. De is közelítsél rá a névre. Hát, most nem tudom. Nem kéne megnézni nagyban a képeit, nem? Videóban azért, ez csúnya volna. Viszont ezt felolvashatom. Imádom a jó pasikat. Aj, cicámat, hello! A szenvedélyt és imádok bulizni. Sose unatkozok, mindig van egy őrült ötletem, és szeretek új izgi dolgokat kipróbálni. Banán pizza szósszal. Sose lépek ki úgy a lakásból, hogy nem nézek ki a legjobban. Ezt a kurva. Mielőtt kimegy a lakásból, jól kinéz az ablakon. Hello világ! Bazd meg! Ez király lett, főleg Pesten, hallod? Na, mindig a lehető legtöbbet hozom ki magamból, mind a kinézetemre, mind a személyiségemre gondolva. Szeretem a szexi rucikat. Szandál zoknival. Imádom, ha minden pasi engem akar. Ez mekkora egy picsa. Egy ruha akkor a legjobb, ha keveset takar, de a többit mégis a pasi fantáziájára bízom. És látszok videón kívül én ezt a csajt megnézem. Eldögöljek meg, elmentem. Ezt most én itt elmentem. Ezt videón kívül megnézem. Rohadjak meg. Csak azért nem mutatjuk meg, mert azért már. De végül is ez egy nyilvános oldal. Akárki megnézheti, aki beregisztrál. Szóval akkor én most miért nem mutatnám meg a képeit? Hát nem, az geciség lenne. Jó van. Csán, vagy hívnak Noémi. Na, Jutti. Azért az becenév. Jutti. Jaj, azt mondja, hogy mit keresünk még, Laci? 66, 61, 68, 64. Szar ötlet volt az a 99 éves korhatár, nem? De csak 5 oldalnyi nő van. 5 oldalnyi nő nem sok. 41, 24, nem tetszel. 65, 50, 47. Az most pillanat, egy 60 éves az odaállítanék, hogy én vagyok a szálló. Jó van. Kész van mára? Piskolta? Szóval. Mit csinálna velem? Főzze nekem kakaót? 60 éves? Bazd meg. Azt mondja, hogy menjünk tovább. Van itt. Bazd meg, mi van itt? Semmi nincsen egyébként. Tehát azért vágott, hogy 17-től 99-ig adtam meg a korhatárt, és csak egy 18 éves talált meddig. Egyet. De várd meg, hogy ők jelentkezzenek. Miért ők jelentkezzenek? Ha most arra várnék videóban, hogy ők jelentkezzenek, szegény srácok olyan sokáig ott ülnének a gép előtt. Na, levesszük azt a korhatárt. 17-től mennyire? 20-ra? 21? 21. Egy, bazd meg, 500 kilométeren belül egy csaj van, és az is az a Noémi lesz. Fogadunk? Igen, ott van. Noémi. Lányok, hello! Merre, hol vagytok? Hát nem igaz. Várjál. Bármilyen távolság. Egy. Nincs. Egy. De ott van, hogy Esztergom 18 éves. Inaktív társkereső. Anyár, hogy kéne ezt már, Laci, megcsinálni? Ezeket kiveszem innen. Ja, mert hogy online. És ő online van. 1190 találat. Vagy kivettem, hogy online. Na. Júj. Várjál. Róri vagyok, 21. Társam keresem Budapest környékéről. Jó, neked. Nincs képe. Várjál, azt oda kéne tenni, hogy azért publikus fotóval. Már csak 782 kép, lányok, szégyellősek vagytok. Na, jaj, morehe. Na, ki legyen, Laci? Neked kell? Nekem kell. Van Greta. Most Grétát akart? Vagy Greta lett belőle.
Csak angol billentyűzetem. Na lehet, na. Bernadett egy fénykép. Bernadett, lehet, hogy megnézzük tovább. Tovább, na most mit csinál? Hova nyomtam? Randi, van a társkereső. Hát képedet mutasd már meg, te gelesztás. És nem mutatja meg a képét? Miért? Elő kell fizetni, hogy lássam a képet? De nem mutatja meg, Nagy méretben nézzem meg Berta képét. Hát akkor srácok, meg se tudom nektek mutatni őt. Vagy de? Nem. Mert ehhez a köcsög oldalhoz pénz kell. És menjünk másik oldalra akkor. Jó ez? Na mindegy, ki nem néz ki rosszul. Engem fel fognak jelenteni azért a videóért. Írjak neki? Írjak neki? Mi a vállalat fogalmas, hogy írjak neki? Te tudod, hogy tetszik. Nekem nagyon tetszesz. Hát írjak ének. Csak elfogadott felhasználók kommunikáltak. Mi a fasz? Mi az, hogy csak elfogadott felhasználók? Na, de be vagyok izé. Engem most még nem fogadott el a rendszer. Srácok, itt vagyunk megint. A társkereső egy kicsit begenyózott, de megtaláltam kedves jövendőbelimet. Látszik? Látszik? Jó, oké. Megtaláltam kedves jövendőbelimet. Nem sokára ráírok Face-en. Remélem visszaír, nagyon izgulok. Nos, a pár részlet, még szeretnék elmondani magamról. A legfontosabbak, nem elmondani. Inkább megmutatom, hogy milyen is vagyok. Tehát lássuk, jöjjenek a videó! Make time stop. No matter Szóval ezt nem szeretem izé fakanállal. I promise I will Csak give össze-vissza. my all to you. Ez egy jó reklám videó lesz. Hát nincs csak. Hallgattam fél óráig, hogy csomómentes legyen, de fakanállal kell. Azt az egész előtt. Ez egy villámszor. Hát ez olyan működik. Fakanálat meg mindenki dobja ki a picsába, hogy fakanálat a palacsint részem. Fakanát tudjátok mire jól elvenni gyerekét, amit azt hiszem. Semmi más nem. Tényleg. Évből van. És aztán. Úgy. Aztán 9 hónap múlva megszólalni. Az két tojásból, aki kolbászból kell. Dolgozok itt egy fotkuszert aztán. Az igen. Tudj onnan nincs ott semmi. Ezt úgy csinálom, Marci. Úgy csinálom videót. Hát csak izé a készítése lesz benne, vagy a sütés. Ez már nem. Belevegyük is. Én még úgy csodok én, hogy látom, hogy főzős. Nincs lesz többet. Nincs habverő. Gyűlök habverő egyik. Palacsintát kavarni. Habverőben jó. Faszom. Zorzok, villálok, csomómentes kavarni. Szar. Csomósan is benne. De is eszed be az úgy. Hát nem. Just for you.